A 2013. január 4-a van? 20. Február 20-a van. Megkezdjük a trió kolbásztöltést. Azzal kezdjük, a fogópálinkát meg kell inni. Ez nem érkezett még mindenki a... Fogópálinkát, nem malacvágás. De a malacvágás. Ja, jó. De azt beszúrtuk most a kolbászt. Nem érkezett még mindenki meg a fogópálinkára, aki késik, az nem iszik. Az nem iszik, az így jár. Ami késik, az múlik. Volt pálinka az asztalon. Sőt, nem számít. Jó. Hát akkor ígyünk előre. A meglepőre. Kóstolj, milyen pálinkám van, anyósom. Megkóstoljuk ezt is. Megbízom, adunk a művész úrnak is. Na, kedves egészségünkre. Ígyünk a 2013-as kolbászba. Isten. Havaj. Nekem ehhez öntsél valamit. Szóda? Valami bár, hát magában meg nem bírom mindig. Na milyen pálinka, jó van? Jó van. A fokhagyma pucolás tudományát csináljuk. Jó kolbász alapja a fokhagyma. Beáztatjuk a fokhagymát meleg vízbe, pucoljuk. Langyosba. Jó, akkor langyosba. Csak egy baj, hogy szárazság van nagyon, mert a sörrel lepattant az illetékes. Borzasztó dolog, ezt kérem szépen. Ezt nem vigyünk semmit se. Jó fokhagyma alapja a kolbász. Hát, így van. Kérem szépen. Majd összevágod a film. Gyere! Nem tudom, hogy egyszeres vizet iszunk-e, vagy megérkezik-e Marci és Laci, kérlek szépen a árpakólával. Szavasz! Na most úgy látom, akkor nem egyszeres vizet iszunk. Ajjajajaj. Ez igen, kérem szépen. Hova tegyem? Egy láda sörrel benevezett a kolbásztöltés. Valaki merje rosszat mondani rá. Annak vége van. Hová rakja valaki? Ide kész közelbe valahova. Tudod, tedd a tápelibe. Vagy a szekrényelibe. Na, Isten hozzá. Hoztam meg pálinkát, meg nem hoztam. Azt a jó Isten itt. Na bazd meg, akkor kérlek szépen csak az egyszeres víz marad. A gomba féle, kérlek szépen bort kell innunk. Mit tudom én. Jó napot kívánok. Kóstoljuk el is rögtön, vagy mi ott a pohár, kérlek szépen, elő van készítve, töltsél. Nem mondd meg. Nem mondom meg, hát majd. Majd a vallatásnál. A szakértő urak majd kitalálják. Haverom ígér már bilis pálinkát itt petek. Az nehéz hozzájutni. Az csak garázsmenetben van. Arra tedd le, oda. Született csak videózni, ugye. Az a baj, hogy a bilis az olyan édes pálinka. Édes kevés van belőle, hogy mindenkinek jusson. Tiszta pohárra, milyen kocsan már meg van kezdve. Ja, hát mert ennyivel hamarabb vagytok. Hát bazd meg, hogy ott... Melyik ki? Nem csinálsz, hagyd már csak videózóba. A fogópálinkát meg kell tenni, bazd meg. Értem. Bazd meg már hajnalba felkeltünk, bejutottunk, bazd meg. Ez a? Íratilag? Nem olyan nagy tű előkészítettem, azt meg tudtam. Kell a nagy tű, mert akkor megint vagyok közben. ne tagadjátok, hogy én voltam, vagy ki volt. Igen. Jó lesz szépen, ezt így kell csinálni. Na jó van, szerintem. Köszönöm. Hát utána már nem lesz ilyen öntés. Ez csak az első. Azt a kurva gete. Utána majd azért lesz. Mi ez? Barack? Milyen? Szerintem bírsalma, bazd meg. Ne bazd már. De. Ez bilis pálinka. Azt a büdös kurveget. Merjen valaki Marci Laci rosszat mondani, bazd meg, hogy ő nem teszi oda magát, bazd meg a tervezetbe. Attila előnyben van, mert ő már... Még meg jó? Ő meg tegnap már... Bírsalma pálinkát hozott a hízóvágásra. Egy láda sört, bazd meg. Azt a kurveget. Egészségünkre. Amíg azt a ládasört tudod, nem kell megőrülni, mert ezt csak én hoztam el. Hát te hoztad. Én hoztam végül is. Egészségetek. Na jó. Van még lassan vizet? Hogy a fokhagymát kis darálón, kis lyukkal, a legfontosabb ledaráljuk. A jól megtisztított fokhagymát. Jól megtisztított faszom, hol van a törlő? Hogy biztos legyen. Szépen beszéltek, mert cenzúrázzák a felvételt. Tényleg ott van Kis Lacinál, itt a másik. De nagyon fontos dolog, hogy inni kell hozzá a kis sört. Mert amúgy nagyon fárad. Fokhagyma nem enged levet. Így van. Mindenképpen. Na, ez nem így kell felvenni, bazd meg, ezt így kell felvenni, várj, lehajtom neked. Vedd is le! Na. Húzad lejjebb! Megszólnak, ha részeg vagyok, de mit szólnak, ha szomjan halok? Hogy halok. Szomjan halok. Szegény ihatott volna még.
Így van. Na. Daráljuk a fokhagymát ki erre szépen. Mi meg szopkodjunk, Laci. Na, ezek meg itten füstölnek, bazd. Villanyszerelő barátaink a fázi ceruzát szívogatják. Közelről hagy videózzam le. Nagyon jó. Füstgép a diszkóba. Köszönjük. Nagyon jó. A lisztót már levágtuk tegnap. De nem volt ide mesélni a kolbászt. Nagyon jó lesz. Ez a legjobb munkafolyamat életében. Egy ember dolgozik, 3 meg figyeli. Akit alig pár napja műtöttek. Szemre. Ez nem megterelő munka. Szemre műtötték csak. Mutatom. Mondhatod. Na, kérlek szépen, a trió kolbász úgy készül. 40 a 40 kg darált húst. Hozzáteszünk 70 a apró darált fokhagymát, 70 a sót, 60 a darált egyelőre, utána majd azt követően 60 a darált paprikát, azt mondja 15-20 dekányi borsot, meg 4-6 a őrölköményt. Ezt jó, átgyúrjuk, állni adjuk, hogy 2-3-4 orosztát. Az addigra megjön csengeri. Igen, de közben még elmegyünk a boltba bevásárolni. Megiszunk egy gyorsítót, jó hideg sört, és utána délután már kezdődik a töltés. Egy éjszakát majd állni hagyjuk utána, és utána jó felfüstöljük, és utána mehet a padlásra. Kívánunk hozzá mindenkinek nyugodalmas jó étvágyat. Rászórjuk a 3 deci minőségi, minőségi vörösborral felöntjük, aztán majd átgyúrjuk. Amire arra azért van szükség, hogy a kolbász megfelelően kiszikkadjon. Sok bort szakszerűen becsöpögtet. úgy ki vagy szikkadva te is. Így van. A hagyomány megállapítja. Így van. De még pálinka is jó erre. Én attól is ki voltam már szikkadva másnapra. Nagyon fontos fűszer a finom vörös bors. Lehet kapni különböző Boltokban. üzletekben. De boltban is van, nem csak üzletben. Jó. Azt mondja, hogy ez így kész van. Kömény. Őrölt kömény, kérlek szépen. Amire nem hívtad fel a figyelmet, hogy a bor után a borsot tesszük. De inni még nem hittünk sem. D. Na. És a PP-vel mi van? Szóri akkor a barátunk kérlek szépen. Hát, katasztrófa mit folyik már. Elhoztam. Kívánok egyezkedni barátom. Neki magyarázd meg valamit most. Na mi van a köménnyel? A kömény bele lett szórva. Itt az a baj, nem a köménnyel, hanem Tibi, állandóan. Azért nem tudja, hogy mennyi az egy másodperc. A töménnyel van a baj, nem a köménnyel. töménnyel. Na benne van elvileg mindenféle főszer. Jó, akkor ez még. Most már akkor öntsi pálinkát. Majd a szatitőt. Keverjük össze. Mindjárt. Mert Tibi szerint dagasszuk. Vagy mit csináljunk? Ragasztani kell? Gyúrjuk. Gyúrjuk. Csinálja itt a Fülöp Attila, kérem szépen. Boxolja a kolbászt. Jó, hát legyen dolgozva. Hát ezt ennyi mennyiségnél 2-3-szor, akár 4-szer is át kell döngölni, míg a töltőbe kerül. Akkor ez az igazi. Csak egyébben nagyon szuszog nagyon. Mert a szuszogás ellen itt még nem száraz, kapta meg. Száraz kolbász lesz ez már. az a lényeg. Nem sütni való, szóval jó lesz. Száraz kolbász, ezt nem is kell hozzá. Szerintem semmiféle folyadék már több. Hát azért biztos, ami biztos, szerintem csak kéne. Belülről szárazak vagyunk, ez a baj. Nem baj, majd Kis Laci már most nem megtörül a kezdés, akkor ő már átveszi az irányítást. Nála van a Brifco, és ő tölt. Így van. Végeztük. Amikor Tiszaparton jártunk annak idején, kiné van a Brifco? Senki nem beszél, akkor kiné van a Brifco, Fülöp? Nem tudom. Azt a végén csak valakinek mindig volt. Szerintem Kis Lacinál van a Brifco most. Most! Na most. Gyere, Malt is! Jövök. Tegyél a cuccot bele, kisfiam. Jövök így hol? De... A narrátorunk már berúgott, nem tudja elmondani, mit fog. Miért nem vetted róla a burkolatod? Jövök várjuk a szádba. A cigit. YouTube-ra tennénk föl. Gyúrják gombolcokat, mint Hornyák Attila csinálta. Ő nagyon jól csinálta. Nézzük, hogy tudod-e. Hát már nem jó, nagyon csinálta. Meg kell csinálni. Össze kellene darálódni, bazd meg. Most! Na Józsi felhúzza kérlek szépen a töltőnek a végére a belet.
Marci Laci kérlek szépen, hogy tanulta Hornyák Attilától a gombócokat, kigyúrogatja. Magad is kigyúrod. Így van, kérlek szépen. Lassan elkezdődik a kolbásztöltés, Kis Laci elfoglalta a felállításait, hogy el ne felejtse, hogy szurkálni kell a kolbászt. Mert tudom, hogy elfelejtette. A csuklójára fel van húzva a cső. Na. Biztos hozd már ide nekem ezt a kis kicsit, amit volt. Nem a nagyot, kicsit. Attila, Jó. az is jó. Hentesünk rossz rendezvényre jött, azt hiszem, grillpartira Mit érkezik. csinál? Elveted a munkába? Nem beszél. Ez más. Hajts, hogy csavarjad. Az első mindig a legnehezebb, a többi már könnyebben megy. De van segédje az embernek, ilyenkor is tökéletesen tud dolgozni. Nagyon jó. Itt megállunk. Marci Laci attól fél, hogy elfoglalják újra az egri várat, Igen. és az ágyúba kolbászlövedékeket készít. Mert ezt utálja a török. 2 pár kolbász. Ezt nem eszi a disznóhúst a török. Mert ugye Vagy szép marhát. egészséges a hosszú Hogyha már eltöröm, bazd. Nem, ott el kell vágni, és úgy kell ketté hajtani majd. Abból lesz 2 pár kolbász a füstölés véget, mivel nem tudjuk felfüstölni, úgy már nem fér vele a füstölőbe. Mert házilag gyártott füstölő van, ami hordóból készült. Ami hitvány. Hát nem hitvány, az Hitvány, megfelel. az már ki Kidolgozta az árát. van kísérletes. Az előző késztermék. Tidim, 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 tidididim, da-da-da-da-da. Jó, és akkor ígyunk egy kis. Másik. A faszomat kigyűritek. Csak legfelelően lesz mindegy. Mert ugye szebben mutatna a hosszú szálkolbász, csak a füstölés szempontjából nem tudjuk megoldani másképp. Azt ráérsz, majd elfér az asztalon, ott majd után tiszta az asztal, majd felagazgassuk utána. És az ágyúmester így tudja inni a sört. Keresztbe tett András keresztkézzel. Hihetetlen technikai kifinomultságra. Mindent meglátom. Már a Fülöp nem lesz, hát a sehol megy, csak ő videózik. Őt majd a végén vesztük, mikor 4 kilóval megy fölfele itt a A rámpán. Varró asszony is szereti a borsorit. Ő is szereti, igaz? Jó, Így nem is van. tudjátok már sört, nem? Csenger József Neki is. elvágja a belet. Csak az a baj, grillpartira érkezett, de nem baj. Igen. De most grill party van, nem? Balogh Tibor, narrátor. Narrátor. Szintén nem Kedves szereti a egész sört. És egyéb ilyen alkoholos italokat. Marcis László, a kolbásztöltő szervezet legifjabb tagja. És legaktívabb. Most csatlakozott a szervezethez, fél liter, jól jegyezzétek meg, fél liter bírs alma pálinkával. És nem is akármilyennel. Nem is akármilyennel, ami nagyon nehéznek bizonyul, Nehéz mert hozzájutni. a töltésnek majdnem a végéhez érkeztünk, és még a pálinkából mindig van Mondta Csengeri Józsi, másfél a hús deci. nem volt bekeverve, de Tehát már töltés ez- volt. Magadat nem vezetik? Ez hihetetlen kategória, és most jön a mai nap fénypontja az, amikor az operatőr felfedi saját magát, és belekacsint a kamerába. De van, Na de- elveszed a munkába? Nem az. Kapkodnak a friss kolbászék, kérem szépen. Nagy keletje van, nagy keletje van. Most. Na most, vezetjük a kolbászt, 10 és fél szál kolbászt felviszek megsütni, és visszafele csak 10-et hozok, meg egy hamburgerfasírtot, meg hozok le visszafele a melegvizet. A viszonvallással mindenkinek, törjétek az asztal, és csöccsetek egy pálinkát. Siessél lassan. Siess lassan. Na. YouTube felvétel, bazd meg. Kész vagyunk vele. Ennyi jó. Jaj. Mester úr. Örültem, hogy itt voltam, és bízom benne, hogy legközelebb is fogunk találkozni. Így igaz. Fázisceruza. Sokat változó tekintetek, fárasztó munka volt, de azért Magadat is négy szíves. a kolbász, hogy nézem, hogy a kolbász az meg lesz, mind leltát készítünk, hát azért ezt nem lehet csak. Rámlálódjon be. Így van. Ebben a kamerát? Itt vannak a kis, a Debrecen, mezőkövesdi debreceni kolbászok elkészültek. Így van. És azért azt láthatjuk, hogy a videós nagyon felelős, teljes munkát végzett, mert semmit nem ivott. Látszik a tekintetén. Így van. Sokáig tartja a kamerát.